nehéz. A dolgok legelején mindegy csaj lennék. Hé, milyen műtyürke, ez neked ajándék. Mi a bajod, szuka, mit üzennek ajándék? Merre szívod, de ahol szívja, hát nem merre. Egy nyelvatlásból besülsz és ő így szól. Ennyed. Jó az előjáték, mert mindig csak ő nyer. De kár, hogy akárhányszor játszod, mindig kiver. Ha bukik rád, akármit csinálsz, nem felel. Mondtasz neki bármit, ő csak űr, csak nyer. Nem mondtasz nemet, hisz a szervezet kívánja. Soha meg nem unod, hiszen mindenki másképp csinálja. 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 A srácokból vika lesz, a csajokból meg Amazon. Hát fúj, mi történik egy szép napos tavaszon. Apa anyja gyermekének PHP-ről papol, miközben lájkájában egy gac vígan pakol. Ide figyelsz kislány, már unom a pettinget. Hagyjuk a cirókát, dob le az inget. Ne tolj be, van gumi, legyél már bátor. Biztonságot nyújt nekünk a fólia sátor. Nem igazán estek, egymásnak estek. Egy hét múlva a csajnak már többen vegyestek. Hisz addig jó, amíg az ember virja állva, és az is köztudott, hogy legjobb variálva. Előről, hátulról, egyedül vagy párba, a konyha asztalon, vagy épp egy vízzel delikátba. Nyilvánosan vagy úgy, hogy senki sem látja, ezért olyan izgis, hiszen mindenki másképp csinálja. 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 Az idő múlik és csúnya dolgot tesz a sors. Akárhogy is próbálod, már nem megy és csak masszatod. Látod, mégis jogos volt a félelem, hiszen a szex neked most már csupán történelem. Semmi egyek, pettyem, semmi semmi kamagy. Az állóképességed mostanában elég ramagy. Na, gyere apjuk, maradj te kis csacsi. Tudod jól, az öreg ember nem sportkocsi. Keményen nyüstölöd, de minden hiába. Nem tudod, mi üthetett a családfádba. Látszatra semmi gond, s a teljesítmény nulla. A kudarcot kudarc követi újra meg újra. Ha csöppegsz, ha köpsz, ha nyögsz, olyan akár